Hát mint Szekszárd minden szekszárdi gazdának volt szőlője szüleimnek, és 4 éves koromtól járok ki a szőlőbe, és ott tanultok meg a szőlőművelést minden nyáron, szünidőben és egyéb ünnepnapokon. Nagyapámtól ballagásra 18 éves koromban szőlőültetvényt kaptam, 204 szögöl kadarkált, ez megpecsételte a sorsomat. Úgy alakult, ez lett az életem, a szőlőmunka, a borkészítés, és most már inkább a cégvezetés, így tulajdonképpen a hobbimból lett a munka. A saját szőlőterületünk 150 hektár a pincészetnél, és ez nagyon fontos, hogy vannak fehér és kék fajták. Évente 750 000 palackot tudunk értékesíteni, ennek egy része fehér, egy 100 000 palack fehér, 300 000 palack rozé, és a többi pedig vörösborként kerül a forgalomba. A piacaink Amerikai Egyesült Államok, uniós országokból Lengyelország, Csehország, Szlovákia, Hollandia, Németország és Ausztria. Unión kívül még Kína is egy fontos partnerünk. Szeretnénk megszólítani azt a sok Web3-as kripto világban levő embert, aki borfogyasztó, vagy esetleg borszerető, hogy ők jöjjenek hozzánk, ismerjenek meg minket, használják a szolgáltatásainkat, és mint partnerként tudjuk őket magunkhoz szólítani és megismertetni a borvilágával. Nagyon fontos befektetési forma az italba való fektetés. Ennek a lehetőségét is meg tudjuk adni, meg tudjuk mutatni partnereinknek, leendő partnereinknek, hogy miért érdemes prémium borba befektetni, milyen hozadéka van, és milyen lehetőségei vannak ennek a Web3-as világon belül is. Nagyon fontos információ, hogy a bornak és az italnak nem kell megmozdulnia, itt van a trezorba, és lehet vele kereskedni. Az az NFT, amivel el lesz látva ez a termék, ez biztosítja a tulajdonjogot, és ennek a adásával, vételével tud jövedelmet szerezni az a befektető, akinek nem is kell mozgatni ezt a üveget. Nagyon fontos lehetőség, hogy a Web3-as világnak a befektetési pénzeit be tudjuk hozni az ital és a borbefektetési szakmába tulajdonképpen, és ezt nem csak a bodi pincészet tudná megcsinálni, hanem az összes olyan pincészet, vagy összes olyan italkereskedő, aki ennek az ökoszisztémának a partnere vagy tagja lesz, tudjon kereskedni, tudjon bort eladni, és tudjon pénzt keresni, és így tudja megszólítani még több ügyfelét.